Az tegéles volt, mint egy acélpenge. A 74 emeletről néztem az élet tengeren. Min a ruhája, gyilkos fény, mint egy sötétben rejlő fegyveré. Thomas nem zavarta, csak a látvány. Min a bájai vágtak, mint egy éles nő. Nem bánta, hogy ő a fődíj, egy penge, mely hírnévre tör. Mozdult, tengélyezen élt, halk halál, még egy végzetes lépés. Steph Hanát, mert életben hagyta, anima kódja, a penge játéka. Az égéles volt, mint egy acélpenge. A 74 emeletről néztem az élet tengeren. Min a ruhája, gyilkos fény, mint egy sötétben rejlő fegyveré. Thomas nem zavarta, csak a látvány. Min a bájai vágtak, mint egy éles nő. Nem bánta, hogy ő a fődíj, egy penge, mely hírnévre tör. Hello sejtek, halálos vonal, egy vírus él, legyőzi az időt. Egy aranyvonal, Thomas lassan szólt, hűvös volt minden szó, mint egy szikken, mely az mindent vár. Milyen is jól, milyen is jól. A férgyilkos mozdult, pengélyezen élt, halk halál, még egy végzetes lépés. Steph Hanát, mert életben hagyta, anima kódja, a penge játéka. Együttműködő partnerünk a kassanap.hu. A műsor együttműködő partnere a kassatamás.hu, az értékesítők barátja, lezárási specialista, hogy játék legyen az értékesítés, ne szenvedés.